Az Excel-lel igazán egyszerű nagy táblázatokat készíteni, azonban a nyomtatásnál ez gondot okozhat. Ha papíron szeretnénk látni ezeket a táblázatokat, akkor könnyen beleeshetünk abba a hibába, hogy egy táblázat több lapra szétcincálva lesz kinyomtatva, és ezután, ha ezt egyben szeretnénk látni, akkor maximum azt tehetjük, hogy fogunk egy celluxot, és szépen összeragazgatjuk a papírokat. Na, ezt nem muszáj ilyen bonyolultan elvégeznünk. Van lehetőségünk arra, hogy úgy állítsuk be a nyomtatási képet, hogy ráférjen a táblázatunk egy vagy úgy több lapra, hogy áttekinthető legyen a táblázat. Elő is készítettem egy szép nagy táblázatot, ez minden irányban, függőlegesen is, és viszintesen is igen nagy terjedelmű, tehát biztos, hogy nem fog kiférni egy lapra, de azért nézzük is meg a nyomtatási képet. Láthatjuk, hogy 9 oldalra szeretné ezt nekünk kinyomtatni, mégpedig úgy, hogy a táblázat magassága az 3 oldalon elférne, és a szélességét még tovább osztja további 6 oldalon keresztül. Vegyük sorra, milyen lehetőségeink vannak a nyomtatás beállítására. Hogyha csupán annyi lenne a problémánk, hogy egy-két oszlop vagy egy-két sor csúszik le a nyomtatási képünkből, akkor azt egyszerű margó beállítással is el tudnánk végezni. Itt a nyomtatási képen belül, hogyha a margók megjelenítését bepipáljuk, akkor mind az oldalsó, mind az alsó-felső margókat tudjuk állítgatni, és így a lecsusszanó egy-két oszlopot, vagy egy-két sort még be tudjuk zsúfolni az aktuális lapra. Hogyha olyan terjedelmű a táblázatunk, hogy ez biztosan nincsen segítségünkre, például olyan széles a táblázatunk, hogy nem csak egy, hanem több oszlop is lecsúszott, akkor megtehetjük azt, hogy egyszerűen lefektetjük a lapunkat. Ezt az oldalbeállításnál tudjuk megtenni, állítsuk fekvőre, és már is több oszlop fér a lapunkra. A mi esetünkben még mindig nem jó ez a beállítás, mert 12 részlegnyi oszlop került rá egy lapra, 4 oldal magasságban, és még mindig van jó pár oszlop, ami átcsúszik egy újabb lapra. Mit tudunk még tenni annak az érdekében, hogy áttekinthetőbb legyen a táblázatunk? Megint menjünk az oldalbeállításhoz, és itt 2 lehetőségünk van, hogy elérjük a kívánt hatást. Vagy elkezdünk játszani azzal, hogy elkezdjük kicsinyítgetni a táblázatunkat, megnézzük 85%-ra kicsinyítve, még mindig 8 oldal, ugye a cél az maximum 4 lenne, mert ugye 4 oldal magasan, sőt most már akár 3-on is. El tudjuk oszlatni ezt az adatmennyiséget. Játszogathatunk tovább a kicsinyítéssel, de van egy egyszerű módszer is. Beállítjuk, hogy legyen nyomtatásban egy oldal széles, és 3 oldal magas. Okézzuk le, és most már valóban 3 oldalon elfér az egész táblázatunk. Ha most visszamegyünk az oldalbeállításba, akkor láthatjuk is, hogy 62%-ra
kellett, hogy lekicsinyítse a program ezt a táblázatot, hogy a kívánt 3 oldal magasságon elférjen a dokumentumunk. Ez eddig rendben is volna, de az a probléma, hogy én kezembe veszem ezt a táblázatot, ugye a táblázat 3 oldalát, és elkezdem böngészni az adatokat mondjuk a másik oldalon. Látom, hogy az aktuális adat az mondjuk 1997 májusára vonatkozik, de ezen az oldalon nem látom, hogy melyik részleg, ha csak el nem kezdek számolgatni, hogy ez a 1, 2, 3, 4, 5, 6-os részleghez tartozik. Hát sokkal elegánsabb lenne, hogyha ez a fejléc ugye minden lapon látszódna. Erre is megvan a lehetőségünk. Zárjuk be a nyomtatási képet. És menjünk a lap elrendezése lapunkra. Itt az oldal beállításoknál találunk egyet, hogy címek nyomtatása. Akkor kapunk egy újabb párbeszédpanelt, ahol találunk egy olyan részt, hogy címként nyomtatandó, és beállíthatjuk a fent, illetve a bal oldalon ismétlődő oszlopokat. Tehát a fent ismétlődő sorok akkor szükségesek, mint például a mi esetünkben, hogyha a nyomtatás magasságát szeretnénk több lapra elrendezni, és minden lapon szeretnénk a fejléceket látni. A bal oldalon ismétlődő oszlopokra pedig akkor van szükség, hogyha a nyomtatás szélességét nem tudjuk semmilyen módon egy lapra elrendezni, mert annyira kicsike lenne, hogy olvashatatlan lenne, ezért kénytelenek vagyunk több lapon elhelyezni, de azt szeretnénk, hogy látszódjon, ugye a baloldali sor azonosítónk. A kijelölést úgy tudjuk elvégezni, hogy beállunk a megfelelő cellába, és egyszerűen az egerünkkel kijelöljük azt a sort vagy oszlopot, amit szeretnénk minden lapon látni. Utána nyomunk egy OK gombot, megnézzük ismét a nyomtatási képet, és most már minden egyes lapon fog látszani, hogy melyik részleg adatai szerepelnek az adott oszlopban.